Döntetlen vagy egy gólos kanizsai győzelem. A mérkőzésen kanizsai győzelem. Nagyon tétes meccs, a mezőny legnagyobb partija lesz, győzni kell. 5-0! 3-1-re nyerünk! 2-1! 5-0! 5-0! Kepe, Vidóci, Farkasnak jó a labda, Hegedűs, Fuisz, és megvan a gól, Filipovics! A második félidő 21. percében Fuisz remek labdáját Filipovics bepofozta Tóth mellett. Ezáltal 1-0-ra vezet az Olajbányász. Halápi, Horváth Attila, Hegedűs ügyesen, és most nincs perc, mehet Fuisz. Ott van Filipovics, kérés a labdát, egy jó beadás, egy csel, és ott van, megvan a második. És ebben a pillanatban Kis Géza játékvezető, 3-as hívszava véget vett a találkozónak, ennek a nagyon fontos mérkőzésnek, amely 2-0-ás Olajbányász győzelemmel ért véget. És az olajosok ezzel óriási lépést tettek a bajnokság megnyeréséhez, és közel fél évszázad után ismét az NB1-be kerüléshez. Már ekkor óriási ünneplés volt a Bányász pályán, pedig hát még jó néhány meccs hátra volt, de az etét megverni az mindig ínyenc falat volt az olajos szurkolóknak. Az ete után a BKV előrével mérkőztek a fővárosban, és 2-1-re nyertek. Aztán következett a Paks elleni meccs, melyet a szintén nyernek már